Sziasztok, itt vagyunk ismét a Laptiminggal, és ahogy már múlt héten beharangoztam, hát viszonylag vadász adás lesz velünk Porsche. Lövünk bárkire, aki erre jön, és lesz velünk újra NSX, ugye volt már egy olyan adásunk, amikor NSX ment NSX ellen, hát ez egy NA, első verziós, de abból is majd egy különlegesebb, ezt is el fogjuk mesélni, már is kezdünk. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert, kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Csabi, megint hozzád fordulok, csak hogy... Komoly vagy, figyelek. Lassan féltékeny leszek. Figyelek. Mert hogy a Porsche-val fogunk kezdeni, és nyilván, mint ennek a márkának is az instruktora, gondolom pontosan tudod, hogy mi az, ami mellett vagyunk. Kicsit mutasd be a nézőknek, hogy ez még nem volt nálunk, ez a verzió? Annyit hozzátennék, én kicsit félek, hogy itt amikor elindul, akkor nem a pálya fele megy, hanem kifordul, és soha többet nem látjuk, de... Nem láttátok, hogy kamerán kívül törögett a kis nyálát? Igen, tetszik. Szép. Eleve kabriómániás, plusz egy 9001 kabrió, GTS, hátsó kerékhajtás. Igen, tehát, hogy... Kéziváltó. És kéziváltó. Nagyon félek, hogy ez... Ritka. Cserébe azt mondjátok, hogy most már ezen a szinten már lassabb, mint az automata. Lassabb, mint az automata, de kit érdekel? Ja, értem. Nem, és itt ajánlanám mindenkinek, hogy a Buci Macira kapcsoljatok át. Ja, hogy Laptiming? Ja. Benne van a nevében, de mindegy, nem számít. Igen? Szemetek vagytok, hogy ez ide jött. Ez nem jó, megint nem tudok ma aludni, ma az biztos. De ha csak ma nem tudnék. Még milyen egy szemétbarátai vannak. Szóval 911, 991.2 GTS, két kerékhajtása, ugye volt az összkerekes, meg hátsó kerekes is, ez a hátsó kerékhajtás, kéziváltó, 7 fokozatú kéziváltó, ami szerintem nagyon-nagyon ritka. Tehát És a hetedik az valahol a kesztyűtartóban, vagy hol? Aha, na, ott van, de plusz egy sík. De az, hogy majd amikor itt a hetediket felváltod. Hát igen. 3 literes boxer, 6 henger, turbo, dupla turbo, 450 lóerő, összkerékkormányzás, az benne van, az a GTS-be egy opció, de nagyon jó opció. Cabrio, tényleg nem tudom, merre induljak vele. János. Milyen megnézem, van-e benne lift? Amellett, hogy egyébként azt gondoljuk, hogy egy Csabi ilyen beteg, de tudom, hogy te is. Ja, igen, én szeretem én is ezeket. Hát ugye volt szerencsém pár ilyet már kipróbálni, tehát az elég jó autók, meg szerintem az autós újságíró szakmában is azért 911-es Porsche hallatán mindenkinek megremeg a szíve, meg a keze, hogy úristen, de ha a műsort akarsz ebből gyártani, akkor mindenképp nekem kell először menni, mert tényleg ő lehet, hogy kifordul egyből, és akkor nem lehet köridőt sem mondani. És az elkövetkezendő hetekben se lesz műsor, igen, az nehéz. Tehát, hogy így alapvetően... Majd ti a tulajjal egyeztettek itt a részletekről. Majd átbeszéljük. Igen. Ő főleg nagyon jól tud egyeztetni ilyenben. Ő meg egy szívrohammal eltolják, mert meghallja az árát, és akkor... Meg nagyon jól alkuszom. Nekem ugye sok szempontból ez, hogy mondjam, logikusabb választásnak tűnik a GTS, ugye a GT3-ban már mentünk, és valami éles sportautó, de talán túl éles utcára, és a GTS az meg ugye én az est szerettem, meg a GTS-t, ugye néhány Porsche programon már voltam, amikor egymás után is ki lehetett ezeket próbálni, és én mindig arra jutottam, hogy utcán, amikor megyünk ezeken az utcai programokon, az S vagy a GTS, és akkor mivel a GTS a jobb, akkor a GTS-re szavaznék. A GT3 egy zseniális autó, de azt mindennapi használatban az így megbolondulsz kb. Szóval ez egy sokkal praktikusabb választás, az meg, hogy le lehet nyitni a tetejét, az valaki megőrült tőle, ugye, és... De... Nem érzem jól magam. Nem, igen. Jó, hát szerintem kezdjük el, mert... Játszátok meg a csával, óriás bajok vannak. Mehetsz. Nem érzem jól magam. Nem, menjél csak. Ja, jó. Azt hittem tényleg akarsz menni. Menjél csak. Akkor maradjam. Ja, na, tessék. Akár 2 kört is melegíthetsz, csak mindenképpen, lassan. mert nagyon kell neki. Csak a gumit nem melegítsd el, mert csak 4-es van rajta. És a legjobb ülések vannak benne, ami a kagyló, de dönthető. Na. Jó. Volt már Cabrio GTS-ünk, meg sima GTS-ünk is. 45-700 és 46-300 egyébként.
Valami olyasmit fog menni. Igen? Nagy csodák nincsenek. Szerintem a 4-es már ehhez nem biztos, hogy a legjobb választás, de... Egyébként, hogyha tud 46 környékét, vagy 46-0 környékét, vagy 45 végét, akkor az megint olyan, hogy értem én, hogy gőzgép, de hát azért a 45-ös idő az... Megérkezett a motorhang is. Nekem ugye még az elődbe, tehát hogy a 991.1-be, igen. Ugye a 3.8-as volt az egyik olyan volt, amivel mentünk. Nekem az még egy fokkal jobban megdobogtatja, mert a Szívó 3.8 az nekem jobban megdobogtatja a szívemet, de mivel mentem már ilyennel, ez is zseniális. Tehát, hogy, és pont mikor ez a program volt, amiről meséltem, akkor pont ezeket lehetett, egy Carrerást, meg egy ilyen GT-est egymás után. Most mentünk Sport Plus-ba, vagy? Ez a bugyborékoló üzemmód. Ez lehet, hogy én nyitott tetővel megyek? Nem. Oh. Úgy lecsukta a szányat. Túl lassan megy. Szóval, amin voltam Porsche-s programon, ugye pont egy ilyet sikerült kipróbálni, meg egy sima est, és a zseniális autó, tehát mind a kettő. Más kérdés tényleg, hogy ezeknek az ára azért nem az, amit most mi bárkinek tudunk ajánlatni, hogy ezt hú de jó meg lehet venni, mert majd más árkategória. Ja, és nekem az utolsó most nem tetszik, ugye a 992, az már egy akkora tehén lett, ez még pont az a szép arányú autó. Ugye a legújabb 911-es már kicsit olyan túlméretes lett. Ettől függetlenül az is egy marha jó kocsi, csak hát a generációkkal ez is nő sajnos, és elég markánsan. Nem volt program. Hát itt ugye nincs automata váltó, tehát... Ja, tényleg. Te vagy a program. Hol engeded rá? Második jobbosban azért volt egy kis úszás. Hát biztos, hogy idegesebben viselkedik, mint a... Ott is volt egy kis idegesség. Jó. 119, de még fékezni is kellett, igen. Meg a balosba kellett beleváltani. Nem lesz ez egy nagyon jó idő, így ránézésre. Nem, én is azt nézem, hogy ez inkább kirándulós autó. Abból nagyon szexi. Csak ilyen jobban kéne, hogy... Bár már láttam 46-os időt, ami 45 lett. Győmérés első kör, 48,629. Összidő, 1 perc, 31,510. Hát igen. Azt kérlek szépen boxteres, meg a Macan Turbo Performance jó pár héttel ezelőttről annál 1,5 tizeddel gyorsabb csak. Majd megkérdezem, most miért mentél ilyen szarul? Te szenya vagy. Nekem eleve gyanús, hogy nem biztos, hogy ez a jó... Hogy utcára lehet ez jó választás, a 4-es, de... Hát igen, a pályára biztos, hogy nem. Tehát ez már egy nagyobb teljesítményszint, tehát ugye... De nekem ilyen darabos volt az egész nap, igen, volt a legnagyobb bajom. Mesélj, mert nekem nagyon darabosnak tűnt maga. Nagyon darabos, így a kézéváltóval azért nagyon darabos, és arra koncentráltam, hogy az elejét próbáljon megmelegíteni, de a hátulja azért az viszonylag hideg maradt.
úgyhogy azért csúszkált is eléggé. Az első körből a másodikba átmenet az például nem volt túl fényes. Fékezned is kellett, azt láttuk. Igen, mert nem találtam el a bejáratot, mert még annyira ott a váltással voltam elfoglalva, úgyhogy emiatt nagyon darabos volt. Egyébként az autó szuper, csak én nem mentem túl jó vele. 48-600, úgyhogy ebből lenne mit faragni, mert azért... Hát figyelj, azért, hogy mondjam, eleve a rajt se olyan. Tehát egyesbe csak pörgött alatt a kerék, akkor inkább elengedtem, és kettesbe akkor elindult, tehát ez mind-mind idő. Tök jó a váltó, meg minden, csak hát nyilván egy PDK-hoz képest sokkal lassabb, mint ahogy azt az elején elmondtuk. Ettől még jó élmény, csak más. János, jársz ki magad. Akkor most is. én fordulhatok ki inkább a főútra. Ja. De nagyon szép, meg nagyon jól áll neki ez a szín. Nagyon szép ez az autó, fú. Ez az ülés is egyik legjobb választás. Szerintem finoman szokott vele közlekedni a gazdia, úgy érzem. Vigyázós. Igen. Másik fajta rajt volt, igen, direkt nem hagyta megpörögni. Még nagyon hideg volt a hátulja, annyira az elejére próbáltam a melegítésnél koncentrálni, hogy forduljon, mert ahogy elindultam vele a melegítőkörre, tényleg az eleje az kőkemény volt, tehát hogy semmi. Muszáj volt azért, de a hátuljára nagyobb hangsúlyt kellett volna, csak az általában nem szokott akkora probléma lenni, ugye ott a motor is minden az úgy lövi ki a hőt, hogy az hamar megmelegszik, főleg ha jön-megy az autó. Egyébként meg csodálatosabb, milyen könnyedén lehet vele csúszkálni, és meg bármit is. De nézd meg, milyen szép volt, igen. 117, neked egyébként 119 volt a sebesség, csak utána te fékeztél, meg ugye átmentek gurítani. Igen, azért mondom, hogy az nyilván nem lesz jó. De az első kör is nagyon darabos volt emiatt. Ott tényleg azt láttam, hogy nem az, hogy küzdködsz, vagy nem jó szó rá, de hát harcosabb, de nyilván hát a kéziváltó miatt harcosabb. De lehetett volna könnyebben. Igen? Aha. Na halljuk hát, ha azért valamit faragott belőle. Biztos, hát már csak a rajtból is. Első kör 47,798. Majdnem egy másodperc. Igen. 1 perc 29,398. Ezt már is érte. Igen. 997.2 GT3 mögött van 5 tizeddel, boxereket tud megfogni. És ugye itt voltak fönn GTS-ek. Igen, az összkerekes, meg PDK. Igen, meg PDK-s a 45, meg a 46. Hát figyelj, ez teljesen reális. Ennyivel lassabb? Azzal, hogy harcos kétkerékhajtás, meg kéziváltó? Igen, mert az áttétele is más, meg eleve lassabb, tényleg sokkal lassabb. Úgyhogy persze, 0-ról 100-ra is sokat számít, tehát maga a váltási idő miatt persze. is. Meg így egyikünk se tud elrajtolni, azokkal meg rendes rajtprogram, aztán hajrá. Megy a legjobb optimálisba, igen. Így meg most úgy valahogy elindultunk, de hát látod, még neki is csúszkált, nekem meg aztán végképp. Közel 1 másodpercet tudtál faragni az egykörös időből, így 47.798. Pedig nem úgy indult. Néztük, hogy a rajt az egy másik verzió volt, nem akartad, hogy megförödjön, vagy az ilyen beletérdelős volt inkább? Hát meg ugye rajtoltam már rosszul egyszer-kétszer Porsche-val, nem akartam megcsúsztani a kuplung. Aha. Mondom, inkább, ha mondja, hogy ha meg jól indulsz, hogy forog a kerék, akkor már inkább ne terheljük a kuplungba. Szerintem az egész jó volt, mert egy pillanatig éreztem, hogy nem annyira erős. Utána megmozdult. Onnan nagyon jól elment, hanem utána ugye még mindig nem volt a meleg a hátulja,
A balost, hogy elraktam, az egy ilyen izéből szedtem össze, és abból vissza a jobbos. Ja, ó. Tehát, hogy ott az első pár kanyar az egy ilyen furcsa gépészkedés lett, tehát ott benne maradt egy kicsi. Gyakorlatilag mondhatjuk, hogy mindketten azért harcoltatok vele. Igen, de nekem a második körre azért be kell valani, hogy már összeállt a sztor. Aha. Onnantól már eltaláltam például a féktávon is, hogy az a gázröccsöt, hogy akkor már jó legyen az egész, úgyhogy onnantól szerintem egész jó lett. Csabival sokat beszélgetünk, hogy nyilván a kétkerékhajtás és nyilván az kéziváltó nehezít. Te mekkora különbséget érzem mondjuk egy összkerekes PDK-hoz képest vezetésben? Hát teljesen más, sőt ugye talán elmondhatom, hogy tavaly is suliban ugye volt egy rokon úgymond, akinek egy Carina 4-es van PDK-val, és a végén megkért, hogy vigyem, és akkor mentem vele sok kört itt, tehát egymás után, azért azzal, hogy mondjam, kevésbé küzdelmes, és közben meg mindenhol azt érzed, hogy megy előre, és az csak egy sima 4-es volt, nem egy GTS. Tehát van, szerintem azért ebbe így benne van egy másodperc a váltás is, amit lassít, bár nem kell sokat váltani, mert 2-3, meg az, hogy egy csomószor inkább vársz a hátuljára, nem az van, hogy elindul kifele. Tehát nyilván egyébként, ha az egy másodpercet levesszük, akkor már nagyjából ott van, ahol igen. Mentetek, ugye, akkor hát már 46 biztos, lenne. Van benne, igen. Hölgyek, urak, pici pihenő, és átmegyünk Japánba. Megnézzük Sennával, mi a helyzet. Ő nem Japánba, ő Brazíliában volt, de sokat használta ezt az autót. Nem ezt, csak valami nagyon hasonlót. Már is jövünk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Na, vissza is tértünk, urak, és volt már NSX-es adásunk, amikor ugye az... Én kérnék egy zacskót. Tudod, ez amikor annyira izgulsz, hogy tudod... Annyira izgulsz egyébként, olyan a kocsi? Nem, nagyon jó a kocsi, csak nekem nem tudom miért, de szerintem Csabinak is azért. Ez az autó, ez egy ilyen akkora legenda. Ugye próbáltuk az újat is, de hát azért ez és ugye ez meg egy átalakított, és akkor majd elmondjuk. Ez olyan unikorn is nektek, mint a Tolvaj Tempóba Eleanor? Hát nem, mert mi nem törjük össze. Igen. És mind a kettő reflexből ez. Na, meséljetek, mit kell róla tudni, hiszen ugye olyan tulaj hozta, aki hozta már az újat is, igen. De hát van neki egy ilyenje is, és ha jól tudom, pályázik vele, tehát hogy a csapat az nem kíméli, tehát ezek nem múzeumi autók. Hát ugye ez egy alapvetően pályán használt autó, amik szép fokozatosan épült azzá, ami most. Ugye az elején csak futómű meg fék változtatás volt, ugye KV variante 3 van alatta, csak aztán ugye a fő átalakítás az onnan jött, hogy lenne egy kompresszor. Tehát amikor már jutott arra szintre a tulaj, akkor ugye kellett egy kis erősítés, és akkor végül a első motor is talán elmondhatjuk, hogy hát az úgy oda lett, és akkor már ugye dugók is lettek benne cserélve, és akkor ugye más kompresszor kerülhetett bele, úgyhogy most egy 400 lovas teljesítményre képes, és kb. 500 Nm. Ez olyan, mint amikor a Mikulás, tehát ágas, csikós, csillag, Rudolf, tegyünk még hozzá 2, tehát gyorsabban jöjjön. Ez egy nagyon komoly átépítés, tehát igazából azért nagyon nagy dolog, hogy ezzel mehetünk, mert ebben tényleg minden így szépen lassan, ugye a 4 évet pályáztak vele, úgy folyamatosan kialakult, ugye az új motor miatt elkezdett, vagy a kompresszor miatt melegedni, külön olajhűtő, minden, meg ugye az a Type-nek az orrában van ez a fajta, hát mi ez, csomagtérnyírás, vagy? Ja. Igen, tehát hogy alapvetően ez egy nagyon komolyan megépített autó, minden elemében gyakorlatilag még komolyabb lett, ugye az ülés is más 4 pontos övvel. Diffit kicserélték, mert azt se bírta a igen, nyomatékot. a diffi is egyel komolyabb, ugye megint csak az erősebb motor miatt, meg hát ha látod ugye a Nankang semi-slickkel, ami már szinte slick használják, tehát hogy ez egy komoly pályázásra kitalált autó. Hallottam azt is, hogy a fordulatszám tartománya is eléggé agresszív, és hogy nagyon-nagyon fönt kell használni. Igen. Tehát, hogy az nem változott, tehát ugyanúgy 8-ig el lehet tolni. Igen, neki, és ott is kell használni. Sőt, ott adja le a csúcs teljesítményét. Nagyon durva, urak, játszátok le. Az első pilóta most legalább 2 kört melegítsen, mert ugye ez a gumi elvárja, és a Tula is kérte. Én? Csaba. Ez a bevált módszer. Meglepő módon egy újabb 47.0-ás idő a target. A mai forgatási napon sok volt ez a 47.0, mert a korábbi NA1 ez 47.0-át tudott, és ugye a legjobb Hondánk, ami sok mindent vezet egyébként, az NSX NC1, ugye az új változat, az 45.1. Hát én inkább ahhoz méregetném. Azt mondod? Hát figyelj, ebben minden nagyon komoly. Akkor föl van húzva? Hát meg olyan szemisztik van rajta, hogy nem mondom, hogy 45.1-et fog menni, de hogy én szeretném, ha 46 alá beférne azért. Aha. Ez egy erős ilyen
Ilyen fiús vágyakozásra, hogy Csabi szokta mondani. Ez egy komoly autó. Fék is valami sokkal komolyabb, mint a széria volt. Ugye, hogy a nézők értsék, hogy miért vagyok én ennyire oda ezért az autóért. Ugye ebben a korszakban még úgy kellett komoly sportkocsit csinálni, hogy nem elektronika oldja meg helyetted az életet, mert akkor még nem volt nagyjából, tehát a komoly elektronika főleg nem. Tehát hogy itt mindennek marhára kellett stimmelni, hogy ezzel úgy menjhess gyorsan, hogy ne hajj meg. Igen. És ugye ebben egy nagyon komoly munkája van benne a Hondának, meg ugye ami miatt ugye felkapott lett főleg, hogy a Senna részt vett a fejlesztésbe. Így van. Erre utaltam ugye a műsor elején. Tehát, hogy és az akkoriban ugye nagyon nagy meglepetéseket okozott a saját korszakában, hogy a Ferrarihoz képest, meg a Porsche-hez képest mire volt képes. Ugye csúcs teljesítményben nem volt egy kiugró, de mégis maga az egész autónak az egyensúlya, a kezelhetősége. Meg ahogy kinéz, tehát ahogy a formájában integrálva van a szárnya, meg tehát olyan apróságok, olyan finomságok vannak rajta, ami tényleg egy nagyon különleges autóvá teszi. Nem volt rossz a rajta egyébként. Nem. Én érdekes, hogy hosszú váltóátétel, és úgy érzed, hogy csak néha tud így gázokat adogatni, de közben egyébként azért gyorsan történnek a dolgok. Elhagytad volt. Nyilván itt is azért a kéziváltóváltás idejében azért lehet bukni. Már megmozdult egy kicsit. Azt néztem a bemelegítésnél, de most is azt látom, hogy azért a hullámokat meg nagyon érzi. Tehát, hogy alapvetően kemény a futóművel, valószínűleg nagyon jó minőségű pályákra van állítva, nem? Igen. Meg hát ő aztán tényleg a gyorsabb pályákat szereti. És jobban elfogadta. Néma áhítattal nézted azért a biztonság kedvéért. Mindenki néma volt. Én is egyébként. És első kör 46,166. Majdnem ott van, amit kértél. 27,083. Kerek 1 másodperc az NC-hez képest, második legjobb Honda idő. Ugye azt kérted, hogy 45 végében nyúljunk bele, az igazándiból 1,5 tizedre van. Hogy egy népszerű autót mondjak, Karotta hangyásza ezredekkel van előtte konkrétan, és akkor versenyautót mondtam hozzá. Fiesta Rally 4 van ezredre azonos időben, utcai autóból pedig 2 századdal van előtte a Lotus Exige 410. Ami meg lóerőbe. Igen, hát meg az is. Meg hajtásban, meg gyakorlatilag mindenben. Stílusban, vagy elgondolásban ugyanez. Igen, az is egy nagyon könnyű, nagyon komoly. Igen. Na az ezredek, szintén 200. Ayton, milyen volt a kör? Meg vagy izzadva? Picit ezt vezetni kell, a kormánya is kőkemény. Picit magázódós, de elképesztő. Tehát, hogy a vezetési élmény az egészen hihetetlen ebbe az autóba. Ezt vezetni kell, földön ülsz, darabos, kőkemény, nagyon megy, nagyon jól megy. Fú, de jó autó. Jesszusom, de jó autó. 46-166, a Jani azt mondta, hogy menő lenne 46 legelejét vagy 45 végét menni, tehát már majdnem elértétek. Ami érdekes, hogy pont mondtam, Karotta hangyászával van ezredekre, meg a Lotus Exige 410, ami ugye lóerőben is, meg elgondolásban is hasonló, attól 200-ra van. Hát azoknál ezerszer jobb autó, vagy hogy mondjam, tehát ez teljesen más. Nyilván itt a rajtnál is próbáltam finoman, de egy kis kuplungszag azért így is volt.
És utána meg azért 2-es, az egyenesben van egy 3-as, de az is nagyon félve raktam be, tehát a váltásoknál sok idő elmegy. Egyébként 2-es mindenhol, de úgy elindul az autó, tehát hogy próbáltam melegíteni a gumit, és ennek ellenére azért picit csúszkál a hátulja, de nem tudok mit mondani, nagyon-nagyon-nagyon jó autó. Jani, ha van izgalmad, akkor melegítetsz egyet te is, hogy megszoksz. Szerintem menj egy kört vele, mert annyira más, mint bármi, viszont iszonyat jó. Ja. Csodálatosan össze van rakva ez az autó. Hát igen, és a 46.1 az összességében Kicsit kicsi neki ez a pálya, tehát ennek az autónak egy nagy pálya kell. Nagyobbat igényelne, igen. Igen, és akkor kicsit ki tudná adni magából, mert itt csak bohóckodunk vele. Ez érződik rajta. Az, hogy 2/10-re van a zöld TTRS-től, a tuning változattól. Csak hogy így az elmúlt időszakot közeli autót mondjak. De 1,5/10-re van a legelső, most már sokat emlegetett első R5-ös időtöktől is, csak 1,5/10. Elképesztő az autó. Tehát ahogy kinéz. Nem csak ahogy kinéz, amilyen feelinget ad, ugye a kormányzás az kőkemény, de mindent érzel benne, lenülsz a földön, mögötted szuszog a motor, ugye középmotoros, a kompresszor is még süvít, ezekkel a gumikkal brutál kemény az egész, és nagyon jó a tapadás, de azért tudsz persze csúszkálni, mert még... De ennek nagyobb pálya kéne, szerintem egy nagyobb, lendületesebb pályán még elképesztőbb lehet az élmény, ez túl pici neki. De lenyűgöző. Tehát, hogy széria állapotában is lenyűgözött, valószínűleg ott is a legenda, meg a feeling, de szóval az látszik rajta, hogy értőkezek rakták össze ezt az autót, mert bizonyos tuning autóknál elmondjuk, hogy jó, hát egy-egy alkotóeleme az ott van, a többi az viszont sehol. Itt ezen nem ezt érzed. Hát olyan csapat rakta össze, aki ugye csak ezzel foglalkozik. Hát tehát, ez látszik. Igen. És lelkiismeretesen. Tehát, hogy... tel tudtál menni, ő 79, úgyhogy egy picivel talán akkor jobban sikerült a rajtja. Szóval ezért sokan meg szokták kérdezni, mikor így az ember így találkozgat emberekkel, hogy fú, és mit vezetnél, vagy mit vezettél, és micsoda, mi az, ami még megmozgatna, hogy milyen vezetési élmény, mi az, ami megtestesíti a vezetési élmény, de azért amikor egy ilyen műsor van, ahol van egy 911 GTS, meg van egy ilyen NSX, ami szerintem elképesztő, utána nehéz mit mondani, tehát nem tudom, hogy hova tovább. 120. Az se rossz. Igen, hát ezeket az adásokat viszonylag nehéz felülmúlni. Ezeket nagyon. Ezek az autók az autóipar csúcsai, ha úgy tetszik. Persze mindegyik tök más, és most nem azt mondom, hogy ezek a leggyorsabbak, vagy, de hogy amit mi klasszikus értelemben autózás és vezetési élmény alatt értünk, azt hiszem, ezek az autók testesítik meg a legjobban. Tökéletesen jól beszélsz. Ez reklámszlogennek is jó lenne a műsornak. Na lássuk. János is egyébként olyan megilletődötten nézte, mert látszik rajta, hogy ez neki egy ilyen unikorn is. És első kör 45,221. Wow. 1 perc 25,224. 1-3 két körön. Igen. És 8/10 volt az egy körön. Akkor elkezdett melegedni még Elkezdett jobban melegedni, majdnem elérte az NC1-et. Igen. Azt a kurva. 1/10-re. Te jó Isten. Képzeld el, még maga biztosan menne vele. Jézus Mária. Az egyébként érthetetlen tempójú GTC, hátsó kerék, tudod, nem Igen. értettük. Két kerékhajtás attól 200. Atya úristen. Azért mondom, hogy... És még ez se a vége. Ennél biztos Nem. többet tud. Meg továbbra is tartom, hogy ennek az autónak nem ez a pálya való. Nem vagy lázas? Nem, mert
Nagyon jó lett. Csabi megfogalmazása szerint is úgy tűnik, hogy akkor bemelegedett a kocsi is, meg te is. 8 tizeddel mentél, majdnem 9 tizeddel mentél gyorsabban egy körön, és 1-3-2 körön, ami azt jelenti, hogy 45-2-25-tel összesen 6 századra van elmaradva az NC1-től. Ami űridőnek számított akkor, de ami még kellemetlenebb, hogy amit soha nem értettünk annó, hogy a kétkerékhajtású Merci GTC-vel hogy lehetett annó olyan időt menni, na attól viszont csak 2 századra van elmaradva. Nagyon jó autó, tényleg ez ilyen, hogy mondjam, küzdősport az elején. Valószínűleg menni kéne még vele, hogy megfuszok, de egyrészt jóval jobb minőségű pályára van beállítva valószínűleg futóm, és nagyon sokat beszélgettünk, hogy pattog. És ez a púzálás, ez egy bizonyos helyeken nem annyira jól esik. Igen. És én is ezt a gyors részt mondtam, tehát a második kör lehetne sokkal gyorsabbat átmenni, de ekközben át lennéd rakni egyikről a másikra, így is elég rossz érzés volt elmenni a gumibála mellett. Igen, valószínűleg nekem a gumi jóval jobb lett, meg ugye a felvezető körben rájöttem, hogy lehet, hogy ott elég kettesbe, tehát ha nem kell váltani egy harmadikat, azért az rengeteg nem vesztesz, igen. Pont ilyen 8000 fölé beleforog és fékezni kell, és ugye nincs benne ABS se, és ott is a púzálás miatt hogy elkezd blokkolgatni, tehát hamarabb kell fékezni, mint gondolnád, így pont kiadja, ugye. De én tényleg nem csalódtam, tehát egy nagyon komoly autó alapban is, de ez nagyon jól meg lett építve. Annyi, hogy erre a pályára egy kicsit lágyabb setup jó lenne, de ettől függetlenül zseniális. És egyébként, ha csak szívómotoros lenne, tök gáz lenne, hogy egy kettesben alacsony fordulatról fordulsz ki, de így, hogy kompresszoros, ott is elkezd úgy tolni, hogy nem zavart annyira. Hölgyek, urak, 45-2-25, ez egy olyan újabb idő, amit érdemes lesz majd megjegyezni, hiszen ilyen autótól ez azért nagyon meglepő. Köszönjük, hogy egész évben itt voltatok velünk, és még egyszer nagyon boldog karácsonyt kívánunk mindenkinek, miközben a háttérben valaki itt hagyta a forgatást. Mindenkinek boldog karácsonyt kívánunk, de természetesen jövő héten is lesz laptál, még addig pedig keresetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on. Csabi? Kocsikulcs. Kocsikulcs, ja, te vagy az. Kis karácsony. Mondtad, hogy karácsony. Ja, ennyi. Jövő héten találkozunk, azért sziasztok! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.